15 év alatt rengeteget utaztam Ázsiában. Strandokon, hegyekben, városokban nagyon sok csodát láttam. De volt, amikor nem csak a szépség miatt éreztem az adrenalint. Volt, hogy tényleg féltem. Ebben a videóban megosztok veled 6 olyan személyes történetet, amikor Ázsia csodái valóban veszélyessé váltak, és én azért izgultam, mert nyakig benne voltam ezekben a szituációkban. Maradj velem a videó végéig, mert ez nem az a tipikus utazós vlog. Ebben a videóban olyan sztorikat, olyan pillanatokat mutatok meg, amiket soha nem fogok elfelejteni. Kezdjük is a legkeményebbel, egy földrengéssel a Kei-szigetekről, Indonéziából 2023-ból. A Covid okozta határzárak után Vietnámból a világ végére indultam, ez nem túlzás, a Kei-szigetekre, Dél-Malukuba, Indonéziába. Az átszállások és a kevés járat miatt Vietnámból majdnem 3 teljes napig tartott ide az utazás. Ráadásul az esős évszakban, januárban utaztam, többek között ezért is én voltam az egyetlen vendég a tengerparti szálláson. Csak egy gondnok volt még rajtam kívül, aki napközben járt ide főzni és takarítani a közeli faluból. Ez azért fontos információ, mert rögtön az első éjszakán arra ébredtem, hogy mozog alattam az ágy. Wow, holy shit, it's like 3 a.m. and there was an earthquake, so wow, I don't know what to do. There's nobody around here. I'm a bit scared because the accommodation is right behind the beach. Contacted the owner, so I don't know. Kiderült, hogy egy 7,5-ös, tehát elég nagy erősségű földrengés rázta meg a környéket, és a Google jelzett is rögtön egy szökőár riadót. Tengerparti helyeken a szökőár a lehető legrosszabb forgatókönyv egy földrengés után, pláne az olyan szigeteken, mint a Kei-szigetek. Ezek ugyanis többnyire lapos és kisméretű szigetek, ahol szökőár esetén gyakorlatilag nem lehet hová bújni, nincs hová menni. A szállásom ráadásul közvetlenül a part mögött volt. Az éjszakát a gondnok házában töltöttem a faluban, hogy szükség esetén legalább a városba be tudjunk együtt menni. Ez az éjszaka életem egyik legnehezebb élménye és legnehezebb éjszakája volt. Azért egy ilyet egyedül megélni, ráadásul tényleg az éjszaka közepén, kvázi a világ végén, úgyhogy alig beszélek indonézül, és ott a legtöbb helyi sem beszél jól angolul. Hát igen, elég meredek volt. Nem igazán tudtam ugye mit csinálni, természetesen aludni. Egy percet sem aludtam már ezután azon az éjszakán. A szökőárriadó egyébként 24 óráig volt érvényben. Én reggel bementem a városba, ott azért egy picit nagyobb biztonságban éreztem magam, mint közvetlenül a tengerparton, de szerencsére nem lett szökőár, és igazából a harmadik naptól már én is nagyszerű időben tudtam ezeket a gyönyörű szigeteket felfedezni. Menjünk is a második sztorira. Falusi harcok Pápua belsejében 2018-ból. Szóval 2018-ban a Baliem völgybe mentem Pápua belsejébe, talán életem egyik legvadabb úti céljára. Megjegyezném, hogy a helyi törzsek tradicionális öltözéke, illetve az öltözék hiánya miatt itt olyan sok klippet a helyiekről nem fogok most megosztani, nehogy a YouTube letiltsa ezt a videómat meztelenkedés miatt. Megjegyzem, hogy akkor inkább fényképeket készítettem többet, volt egy utazós blogom, ahol megosztottam ilyen történeteket már korábban. Szóval a klippek nem túl jók, de ez ne vegye el a kedved a videótól. A történet szerintem nagyon tanulságos és eléggé ijesztő is egyben. Történt, hogy egy magyar barátommal, aki már régóta Indonéziában él és nagyon jól ismeri a helyet, túrázni indultunk a közeli hegyekbe. Mint később kiderült, az ő hely és nyelv ismerete aranyat ér. Az egyik faluban ugyanis figyelmeztettek minket, természetesen indonéz nyelven, ott a helyiek nem igazán beszélnek angolul, szóval ha egyedül vagyok, akkor lehet, hogy azt se tudom, hogy mi
történik, vagy mi zajlik a közelben. A szomszédos két falu között komoly feszültség van egy korábbi gyilkosság miatt. Erről szólt a figyelmeztetés. Ez egyébként nem ritka arrafelé. A helyiek azt tanácsolták, hogy ne menjünk tovább, ne menjünk át a következő faluba, és természetesen meg is fogadtuk ezt a tanácsot. Vissza is fordultunk, stoppoltunk magunknak egy motoros taxit, az úton ugyanis ért minket egy kisebb atrocitás. Egy csapat helyi macsétével blokkolta az utat, hogy pénzt követeljen az arra járóktól, úgyhogy óriási szerencsénk volt, hogy mi motoron ültünk egy helyi sofőrrel, aki hamar felismerte a helyzetet már távolról, úgyhogy kikerülte őket, és végül is gyorsan elhajtottunk, nem esett bántódásunk, nem loptak, raboltak el tőlünk semmit. Később a szálláson találkoztam két külföldivel, akik ugyanezen az úton gyalog sétálva jártak arra felé. Hát ők nem voltak ennyire szerencsések, ugye motor híján, illetve egyéb jármű híján ők nem tudtak ebből a helyzetből olyan gyorsan elmenekülni. Utólag persze szerencsésnek mondhatom, és jó érzéssel gondolok vissza még erre a történetre is, ugyanis a pápuai hegyvidék az valóban gyönyörű, és nem sokan jutnak el ide, viszont ott akkor nem sokon múlt, hogy ne essen bajunk, vagy hogy az értékeinket, pénzünket esetleg ne vegyék el. Pláne akkor, ha esetleg a helyiek nem figyelmeztetnek minket, vagy mi velük nem futunk össze az adott faluban, és esetleg tovább megyünk a következő faluba, akkor még nagyobb bajunk is eshetett volna. A harmadik történet egy lerobbant komp motorról szól, El Nido és Coron között a Fülöp-szigetekről 2013-ból. El Nido és Coron már 13 éve is népszerű és felkapott úti cél volt, viszont kevésbé volt fejlett az infrastruktúra, mint ma. A manapság használatos, több száz utas szállítására is alkalmas gyorshajók híján egy körülbelül 50 fős, lassabb komppal utaztam El Nidóból Coronba a barátaimmal. Erről az útról, illetve a hajóról sajnos nem tudok neked klippet, se fényképet bemutatni, ugyanis útközben az értékeket, illetve táskákat berakták a hajó testbe, hogy a hullámok esetleg ne érjék el őket, ne legyen semmi vizes. Eredetileg 6-7 órásra volt az út meghirdetve, és bár a hajó a Linapakán szigetek közelében haladt, de sokat mégis a nyílt tengeren, úgyhogy ezért voltak komoly hullámok. Körülbelül az út felénél jártunk, amikor egyszer csak elhalkult, majd leállt a hajó motorja. A 4 fős személyzet egyik tagja lemászott a hajótestbe, hogy megjavítsa. Ez viszont egy bő 20-25 percbe telt, ami idő alatt mi csak ringatóztunk gyakorlatilag a hullámokon, a nyílt tengeren. Ez természetesen elég volt arra, hogy néhányan bepánikoljanak, volt, aki sírt, volt, aki hangosan imádkozott. Ezt elég furcsa volt megélni. Én hajókon kevésbé félek, rengetegszer utaztam már hajón, eldugott szigetcsoportok között is, akár Indonéziában, Fülöp-szigeteken, de ilyen élményben, hogy a nyílt tengeren gyakorlatilag ne működjön a motor, csak ringatózzunk a hullámokon, amik tényleg néha elég nagyok voltak. Ezt így azért érdekes és hát félelmetes volt megélni, viszont szerencsére a motort meg tudták javítani, viszont további körülbelül egy olyan, nem is tudom, 3-4 óra még hátra volt az útból, úgyhogy ez nem túl jó hangulatban telt, de legalább túléltük. Megjegyezném, hogy akkor más opció az utazásra nem is igazán volt, nekünk Coronból volt repülőjegyünk, szóval úgy döntöttük, hogy ezt az utat bevállaljuk. Akkoriban egyébként ez nem tűnt veszélyesnek, minden nap járt ez a hajó, úgy tűnik, hogy egy rossz napot fogtunk ki. Menjünk is a következő, 4. történetre, ami nem más, mint a Full Moon Party Tájföldről. Hozzáteszem, hogy itt még nagyon fiatal voltam. 2012-ben jártam először, és hát részeg voltam, és reggel eltévedtem. Mindjárt el is mesélem, hogy hogyan. Utazásaim elején fiatalon engem is vonzottak a híres és népszerű helyek, és az éjszakai élet. Bakancslistámon akkoriban bérelt helye volt a tájföldi Koh Phangan sziget egyik strandján, minden hónapban megrendezett úgynevezett Full Moon Party. Akkoriban egyébként
szerte Dél-Kelet-Ázsiában mindenhol erről beszéltek a fiatal hátizsákos utazók, akkor még én is fiatal hátizsákos utazó voltam, úgyhogy szerettem volna megnézni. 2012-ben el is jutottam ide, viszont én a magyar utazók között népszerűbb Koh Samui szigetén szálltam meg. 2 honfitársammal utaztam egyébként, viszont ők nem akartak erre a bulira átmenni, úgyhogy egyedül mentem át Koh Samuiról Koh Phanganra. Ez amúgy nem volt probléma, ugyanis nagyon egyszerű társaságot találni. Én is rendkívül jól éreztem magam, hatalmas volt a buli. Akkoriban Tájföldön nagyon olcsó volt az alkohol, és ilyen vödrökben lehetett mindenféle koktélt vásárolni, úgyhogy hát szégyen, nem szégyen, berúgtam. Emlékeim szerint olyan 3-4 magasságában éreztem azt, hogy most már jó lenne visszamenni, pihenni a szállásra. Viszont valószínűleg az alkohol hatására úgy körülbelül fél órámba telt, mire megtaláltam a hajókikötőt, ahonnan gyors hajók indultak vissza. Ez azért lehet amúgy vicces, mert ugye a strandon van a buli, és a strand mögött egy másik kisebb strandon volt a kikötő, úgyhogy gyakorlatilag alig tudtam magamról, és éppen ezért tartom ezt nagyon veszélyesnek, ott ugyanis gyakorlatilag bármi történhetett volna velem. Nem emlékszem, hogy, de a telefonomat egyébként el is hagytam, viszont szerencsémre ez volt a legnagyobb baj, ami aznap velem történt. Szóval, menjünk az 5-ös sztorira. Majdnem Balabakon ragadtam, a Fülöp-szigetek egyik legeldobottabb szigetcsoportjában 2020 elején, amikor is ugye kitört a Covid. 2020 februárjában, márciusában, ekkor Vietnámban tartózkodtam. Nem tűnt annyira komolynak a Covid helyzet, mint ami végül lett belőle. Úgy döntöttem, hogy márciusban elutazom Balabakra, a Fülöp-szigetekre. Ez ugyanis egy nagyon régi álmom volt. Nagyon szeretem ugyanis az érintetlen, gyönyörű strandokat és trópusi szigeteket, Balabak pedig a világ egyik legszebbje. Viszont hát hátrány, hogy elég messze van mindentől. A legnagyobb várostól, Palawanon, Puerto Princessától mintegy 6-7 óra kisbusz útra van a legközelebbi kikötő, majd Balabak sziget az még további 2-3 óra. Érdekesség, hogy 2020-ban még mobil internet sem volt a szigeteken, még a faluban sem, ahol megszálltam. Érdekességképpen megjegyezném, hogy manapság némely szigeten már Starlink internet kapcsolat is van, ugyanis egy népszerű és felkapott úti cél lett Balabakból. Március 15-én 2020-ban mind a Fülöp-szigetek, mind Vietnám lezárta a határait. Én erről viszont nem tudtam, ugyanis nem volt internetem. Reggel felkeltem 14-én, és az utazás szervező hölgy, aki ugye helyi, és valahogy megoldotta az internetet otthon, szólt, hogy hát menjünk vissza Manilában lehetőleg, és hagyjuk el az országot, ugyanis másnap éjfélkor lezárják a határokat. Igazából mindenben rá voltunk szorulva, az ő telefonján kellett megvennünk a Puerto Princesa Manila jegyet, illetve a Manila Vietnámot. Vietnámba az egyik legutolsó gépen érkeztünk, és egyébként már csak business classon volt hely, de ez volt a legkevesebb, még így is sokkal jobban jártunk, mint mások, akik Palawanon ragadtak. Ugyanis ezután körülbelül 2,5 évig zárva volt mind Vietnám, mind a Fülöp-szigetek. Most lehet, hogy felmerül benned, hogy milyen jó lenne ilyen paradicsomi körülmények között eltölteni mondjuk néhány hónapot, akár egy évet, de ez nekem nem lett volna túl jó, mégpedig azért, mert ha Palawanon ragadok, és nem is feltétlenül csak Balabakon, de még Puerto Princesában is, alig hanem elbuktam volna a munkám. Abban a szerencsés helyzetben voltam Covid alatt és előtt, hogy online tudtam a munkámat megoldani, angol tanítottam egy kínai platformon, amihez nélkülözhetetlen a stabil internet kapcsolat. Balabakon ilyen nem volt, de még Puerto Princesában sem igazán. Ott azért lehet találni jó internet kapcsolatot, de áramkimaradások, rossz idő, egyéb körülmények miatt ez ott sem mindig garantált. Egészen biztos, hogyha ott ragadok, akkor nagyon máshogy alakult volna az életem. Nem tudtam volna valószínűleg dolgozni, kénytelen lettem volna a megtakarításaimat felélni, ami hát nem hangzik túl jól. Szóval szerencsém volt, hogy meg tudtam oldani mindent. 5+1, tehát a 6.
történet. Egyben az utolsó évtized legnagyobb tájfunját éltem át Vietnámban 2024-ben. És ez a sztori azért 5+1, nem 6, mert ez nem utazás közben történt, hanem abban az időszakban, amikor Vietnámban éltem, de éppen nem utaztam. 2024. szeptemberében Vietnámban Haiphong városában éltem át életem legnagyobb viharát. A Yagi nevű tájfun az elmúlt 15 év legnagyobbja volt a térségben a helyiek szerint. 2 napig be kellett zárkózni, nem volt áram sem, azt ilyenkor központilag lekapcsolják, hogy nehogy esetleg áram okozta tűz miatt leégjen mondjuk a félváros. Szerencsére az ilyen viharokat előre tudják jelezni, úgyhogy mindenki fel tud erre készülni. A ház, amiben laktam, nem sérült meg, de a városban összességében hatalmas kár keletkezett. Rengeteg fát csavart ki a szél, sokakat gyökerestől, úgyhogy le voltak körbe térkövezve, azzal együtt tépte ki a fákat a hatalmas szél. Érdekesség, hogy a helyiek azért hozzá vannak szokva az ilyen jellegű viharokhoz. Engem és feleségemet meghívtak egy lakodalomba a város másik felén, szóval kénytelen voltam átmotorozni gyakorlatilag egy ilyen apokaliptikus tájon a városon, ami elég érdekes élmény volt, de hát mindegy, a lakodalmat meg kell ünnepelni, ugyebár. Szóval itt egyébként nem voltam közvetlen életveszélyben, de azért nagyon ijesztő volt a természet erejét megtapasztalni. Ez persze ne vegye el a kedved az utazástól, az ilyen jellegű és ilyen erősségű viharok és tájfunok Vietnámban is ritkák. Ez komoly, ugye? Mondjuk az ilyen napok azért ritkák, azt hozzátenném, de azért az esős évszakban előfordul. Ezek voltak azok a pillanatok, amikor tényleg éreztem, hogy nem egy sima utazásról van szó, hanem olyan helyzetekről, amikor a körülmények engem is nagyon megdolgoztak, és bevallom, sokszor valóban féltem. Ez persze ne vegye el a kedved Ázsiától és az ázsiai utazástól. Ha esetleg egy picit meginogtál volna, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornámra. A következő videóban ugyanis vicces és érdekes sztorikat fogok megosztani, amiből egyébként a 15 év alatt jóval több volt. Köszönöm a figyelmed, legyen szép napod, és a következő videóban találkozunk.